Az egyetemen működő, illetve az itt próbáló művészeti csoportok léptek fel az aulában. A korábbi években a próbáknak is helyet biztosító E-kamara teremben tartották a gálát, de az idei felújítások miatt az aula színpada volt a helyszín. Az egyetemi versmondó műhely 4 tagja karácsonyi műveket választott. Itt van a szép víg karácsony, élünk dión, friss kalácson, mennyi finom csemege, kicsi szíved remege. Karácsonyfa minden ága, csillog, villog, csupa drága, szép mennyei üzenet, kis Jézuska született. Az Aktív Zóna Egyesület jogázói már 4 héttel a bemutató előtt elkezdték összeállítani gyakorlatsorukat. Ezek az ászanák, ezek jóga gyakorlatok tulajdonképpen, hát a szanszkrit neve az ászana, ez különböző testhelyzeteket jelent, kényelmes, stabil és testhelyzet elvileg, gyakorlatilag kell egy pár év, mire ebből kényelmes és stabil lesz. Ez egy olyan mozgásforma, hogy átmozgatja az egész testünket, gerincünket. Azoknak például, akik külön munkát végeznek, vagy sokat tanulnak, azoknak például elengedhetetlen szerintem, hogy a jogát, vagy pedig jogához hasonló sportot üzzenek. De nem csak erre jó, hanem mondjuk stresszoldásnak is, tehát testnek és léleknek is egyaránt. Az Orsolya Fashion Line Mozgásművészeti Egyesület is az E-kamara teremben tartja tánc próbáit. A gálán minden korcsoportjuk képviseltette magát, a kisiskolásoktól egészen az egyetemi korosztályig. A Pannon Egyetem néptánc csoportját Kondics Gergely vezeti. A különböző tudású tagok a fiatal táncpedagógus segítségével készülnek a hétfő esti próbákon a fellépésekre. Ma moldvai táncokat táncoltunk, ezek ilyen nagyon régi stílusú körtáncok, és hát egy páros tánc volt benne, egy burilyánka, de régi stílusú körtáncok, ugye Moldva elég messze, másik a Kárpátokon kívül, ott is magyarul beszélnek, csak még nem értjük, mert a nyelvújítás előtti magyar, és akkor ezekből a táncokból állítottunk össze egy kisebb csokrot, mert most 4 táncunk volt, igen, és olyan 102-t jegyeztek eddig fel. A leghosszabb útra visszatekintő művészeti csoport az egyetemi kórusát tagállat. Az est végén Mészáros Péter, Mészi Jóvoltából finom forralt bor várta a fellépőket és a nézőket.